Köszöntök mindenkit a Blogband Q&A műsorában. Szabolcsi Andrással beszélgetek, a Blogband informatikai igazgatójával. András, köszönöm szépen, hogy itt vagy velünk. A blockchain rendszerek kapcsán sokan úgy vélekednek, hogy csak az számít igazi blockchain technológiának, ami teljesen nyílt. Te hogyan vélekedsz erről? Ez egy nagyon érdekes kérdés. Ugye két világ és két világnézet áll szemben egymással. Az egyik, ez a publikus blockchainek világa és Satoshi elvek. Ez tulajdonképpen arról szól, hogy nem bízunk senkiben, nem bízunk meg a bankokban, nem bízunk meg a pénzügyi rendszerben, de még a szomszédban sem, hanem mi szeretnénk megbízni egy programban. Ez egy nagyon, nagyon érdekes, és szeretnénk megbízni a kriptográfiában. Viszont ez egy érdekes kérdés, hogy mi megbízunk egy programban, egy bárki által írt programban. Ugye az informatikusok könnyen beszélnek, hiszen ők ott vannak ezek a programok, és nyílt a forráskódjuk, és meg tudjuk őket nézni, tudjuk őket értelmezni. Viszont egy nem programozó, ő vajon akkor ő most miben bízik? Azokban a programozókban? Tehát akkor mégis emberekben kezdünk el megbízni. És akkor itt jön a másik oldal, ugye a klasszikus pénzügyi világ, aki azt mondja, hogy ő jogbiztonságot ad egy centralizált megoldással, tulajdonképpen garantálja azt, hogy az én adataim titokban maradnak. Igaz, hogy bankon belül ugye nagyon sok alkalmazott hozzáfér az adatokhoz, tehát ott nincsen anonimitás. Viszont ugye szemben az open blockchainek világával, ahol próbálnak valamiféle anonimitást biztosítani, ugye ezt nagyon, nagyon sokszor félreértik egyébként, hogy anonimitást próbálnak rá húzni. Valamilyen szintű anonimitás van egy Ethereum vagy egy Bitcoin hálózaton, de ugye nagyon fontos, hogy nem erre lettek készítve, tehát nem egy anonim transferrendszerre, hanem igazániból arra lettek készítve, hogy nem kell megbízni egy központi elszámoló helyben, tehát egy bankban, vagy bármilyen egyéb szereplőben, hanem én átutalok neked pénzt, akkor ezt tulajdonképpen elterjed a hálózaton, és mindenki látja, tehát egy ilyen elosztott adatbázisba, és mindenki látja, hogy én neked átutaltam. Ha tudják a számla mögött, hogy én vagyok, meg tudják a te számlád mögött, hogy te vagy, akkor ez nem egy anonim rendszer lesz, tehát akkor bárki kiderítheti, viszont nem fontos egy köztes szereplő. Ugye a banki rendszer pedig azáltal, hogy ő jogi biztonságot ad, ő egy köztes szereplő, hiszen akkor meg kell benne bízni. Tehát akkor igazándiból bennem ez mindig úgy fordul le ez a kérdés, hogy a két világ az igazándiból szerintem együtt képes csak jól működni. Tehát a blockchainek világából, az open blockchainek világából ez egy vitathatatlan és letagadhatatlan újítás, és egy nagyon fontos újítása volt a Bitcoinnak, amikor maga a blockchain technológiát ugye behozta, ami egyébként már ez 2009-ben sokkal korábbra tehető maga a blockchain technológia megjelenése, csak igazándiból maga a Bitcoin hálózat volt az első, amelyik igazándiból ebből széles körben úgymond elterjesztette és megismerhettük. Tehát, hogy egyrészt technológiai biztonság az adattárolás terén, ez egy nagyon fontos, ezt csak blockchain technológiával lehet elérni, illetve van a jogbiztonság, amit meg a klasszikus pénzügyekből kell átemelni, és ezt a két világot ötvözni kell, tehát valamilyen hibrid megoldást kell létrehozni ahhoz, hogy egyrészt a pénzügyi világnak a stabilitása megmaradhasson, mert ugye ez egy nagyon fontos kulcs szereplők, ugye a nemzeti bankok, illetve az elszámolóházak, illetve maguk a kétszintű bankrendszerben ugye ezek a klasszikus értelembe vett bankok nagyon fontos szerepet játszanak, viszont nagyon fontosak a Satoshi elvekben megfogalmazott egy-két dolog, hogy nekem miért kellene megbíznom egyébként a bankomban. Hogyan tudja a bank garantálni nekem, hogy egyébként más nem látja az adataimat, vagy ha látja, akkor hogyan garantálják azt, hogy nem férnek hozzá. Tehát, hogy nem tudja elkölteni a pénzemet. Hányszor volt olyan, hogy a bank téves utalásban mondjuk átutalt az egyik embernek, mondjuk megjelent 1 milliárd forint a számláján, aztán hirtelen hip-hops délutára ki is javították, és már eltűnt onnan. Tehát lehet ilyeneket hallani, hogy megtörténnek ilyenek. Ugye ez egy blockchain technológiás rendszerben ez nem annyira megtörténhet, vagy ha meg is történik, akkor igazániból ez folyamatosan nyomon követhető, és akár a
úgy mondom, hogy a kis emberek számára is átlátható módon kell, hogy megtörténjen. Tehát, hogy ez ilyen bizalmi kérdéskör az egész, és hogy igazániból a két világrendnek, a két világnézetnek egy ilyen hibrid megoldását kellene, illetve hogy kell, és e felé szükséges menni. Ugye én már nagyon sokszor kimondtam, hogy hibrid megoldás. Ha a blockchainek világát nézzük, akkor ez nagyon fontos, hogy lássuk, hogy egyébként vannak publikus blockchainek, ezek a nyílt blockchainek, amikről beszéltünk, vannak privát blockchainek, amikor tulajdonképpen egy központi szereplő, egy elosztott, ezt nem is hívják igazániból blockchainnek, nagyon sokszor DLT-nek szokták csúfolni, ez a Distributed Ledger Technology, tehát csak egy decentralizált adatbázis van mögötte, és az egyes adatok blokkszerűen egymásra épülnek ugyan, de semmilyen ellenőrzés nincs benne, konszenzus nincs, mert nincsen több node, vagy ha van is, akkor igazániból ez elhanyagolható. Vannak a konzorciumi blockchainek, ahol már több konzorciumi tag is benne van, tehát mondjuk összeáll több bank, vagy több vállalat, ez nem feltétlen bank, lehet több vállalat összeáll, és mondjuk egy élelmiszer beszállítói láncot, ha tekintünk, akkor ez blockchain alapon, ha ők zárt hálózaton keresztül megoldják, akkor ez egy konzorciumi blokklánc vagy blockchain. Illetve vannak ezek a hibrid megoldások, amikor akár az adatbázisba, gondolok a blockchain adatbázisára, akár egy külső szemlélő, egy publikus ember, aki belép ebbe a hálózatba, meg tudja nézni, viszont akkor jön a kérdés, de hát mi van a banktitokkal? Hát nyilván ezt olyan módon kell ezeket a tranzakciókat tárolni akkor a blockchainbe, hogy ez egy tetszőleges ember számára ne legyen visszafejthető, de validálható legyen, tehát ellenőrizhető legyen. Ez egy nagyon fontos kulcs kérdése. A Blockstock az egyik első terméketek a cégnél. Technológiailag hogyan működik a Blockstock? A Blockstockot úgy képzeljük úgy el, ugye látni kell, hogy technológiailag, mielőtt a technológiai részre belemegyünk, hogy a Blockstock az tulajdonképpen egy olyan termék, amilyen hibrid, mert klasszikus értelemben véve nem egy stablecoin, viszont nem is egy utility token, tehát nem egy, úgy szoktuk mondani, hogy nem egy ilyen hitbeli kérdés, hanem a kettőnek valami ötvözete, mert alapvetően 10% aranyról indul a fedezet mögötte, és ez folyamatosan tud nőni majd a rendszerben lévő tranzakciók számától, illetve a transferált, vagy a tranzakcióban a transferált elemektől függően. Ugye a tranzakciós díjakból részesül a Blockstock pool. Hogy ez technikailag egyébként hogy épül fel, ezt úgy kell elképzelni, mintha a Blockstockok azok egyedileg sorszámozva lennének, tehát úgy, mint a pénz, mint a klasszikus pénzek, és ezek a sorszámok egyébként nem mások, mint digitális aláíráshoz szükséges kulcsok, jó? Tehát publikus kulcsok. És minden egyes Blockstock mögé képzeljük úgy el, mintha lenne egy digitális kulcspár, és a titkos kulcs is, és amikor egy ügyfél megvesz egy darab Blockstockot, akkor tulajdonképpen olyan, mintha ő egy digitális kulccsal bővülne az ő kulcstára, egy Blockstock típusú kulccsal, és amikor a rendszer egyébként bármilyen tranzakciót, itt a pénzügyi rendszerben bármilyen tranzakció végbe megy, akkor tulajdonképpen minden egyes tranzakciónál szükséges egy Blockstock aláírás is, ahhoz, hogy a rendszer ezt hitelesnek tekintse. Ezért ezt úgy szoktuk mondani, hogy igazániból akinek több Blockstockja van, ő több tranzakciót validál, hiszen itt maguk a Blockstockoknak a digitális aláírásai, azok tulajdonképpen, mivel meg kell lenni a tranzakcióba, azoknak a validációja szükséges. Nagyon fontos még talán biztonságtechnikai elem, hogy ez a Blockstockoknak, meg egyébként sok más kulcsot is, digitális kulcspárunknak, egy úgynevezett ECIS titkosítással tároljuk a rendszerben. Most itt nagyon belemenni a részletekbe nem akarok, ez tulajdonképpen arra való, meg arra jó, hogyha egy ügyfél ő megveszi, akkor az ő publikus kulcsával titkosítjuk mi ezt az adatot el, és igazából csak az ő privát kulcsával, az ügyfélnek a privát kulcsával lehet hozzáférni ehhez a vagyonhoz, tehát senki más nem férhet már hozzá, és amikor eladásra kerül a sor, akkor tulajdonképpen az történik, hogy az adott ügyfél, ugye jelen esetben most mi, konkrétan a mi rendszerkulcsunkkal kinyitjuk, és az adott ügyfélnek, aki megveszi, az ő publikus kulcsával
oda tesszük neki, és akkor az ő birtokába kerül már. Úgyhogy technológiailag most így belemehetnénk, hogy pontosan mi is történik itt, de nagyjából talán így. A Blockben informatikai igazgatójaként kérdezem tőled, hogy mi volt az elmúlt 2 évben a legérdekesebb, legizgalmasabb feladat, amit meg kellett oldanotok? Hú, szerencsés vagyok, hogy 2 évet kérdeztél, mert életem folyamán nagyon-nagyon sok izgalmas dolog volt, viszont ha az elmúlt 2 évet kell néznem, akkor a legfontosabb kérdés talán ez a nyílt blockchainek világa és a pénzügyi világ közötti híd és kapcsolat megteremtése, és hogyan lehet egy olyan jogi biztonságot megteremteni egy blockchain alapú számlavezető rendszerrel, hogy közben egyre jobban én azt mondom, hogy egy ilyen hibrid megoldást tudjunk biztosítani a számlavezető rendszerünk alatt, hogy az egyre jobban az open blockchainek világára egyre jobban hajazzon. Tehát, hogy azok a fajta validációk és azok a fajta transzparenciákat tudjuk majd biztosítani a hálózatunkon, mint amit egyébként itt nagyon sok, én úgy szoktam mondani, hogy az open blockchain világát szent grálként tekintő ember is azt tudja majd erre mondani, hogy ez így már rendben van. Én bízom benne. Tehát ez egy nagyon érdekes és nagyon izgalmas feladat volt, mert nagyon nem triviális, hogy hogyan lehet olyan megoldásokat csinálni, hogy nem férünk valamihez hozzá, de mégis tudjuk bizonyítani. Tehát, hogy csak például hogyan tudom én arról meggyőződni, hogy te milyen számra gondoltál, anélkül, hogy megmondanád nekem a számot. Tehát, hogy ez egy nagyon érdekes dolog, nagyon érdekes technológiák. Egyébként bármilyen fura, léteznek ilyen matematikai konstrukciók, léteznek ezekre megoldások, nem egyszerűek. Úgyhogy ezek voltak így a legizgalmasabbak. Annak szerinted mi lehet az oka, hogy a blockchain technológia mégsem terjedt el a pénzügyi vagy a banki szektorban annyira rohamosan? Itt lehet, hogy több dolog is most hirtelen az eszembe jutott. Az egyik az, hogy a blockchain-nél mindig mindenkinek egyébként az open és a nyílt blockchainek világa jut az eszébe, mert hogy az az igazi blockchain. Mindenki azt mondja, hogy az az igazi blockchain. És maguk a bankok, vagy egy pénzügyi szervezetek, vagy akár nemzeti bankokra, ha gondolunk, akkor ők egy erősen centralizált, akár csak gondoljunk egy felügyelőszervre, egy pénzügyi felügyelőszervre, egy nagyon erősen centralizált a bankszektor, meg a pénzügyi szektor. Ott nagyon fontos az, hogy bele tudjanak avatkozni. Tehát ott nem lehet az, hogy egy nemzeti bank mondjuk nem tud beleavatkozni a pénzáramlásokba, ha szükséges. Tehát bármilyen furcsa is, egy beavatkozó szerep, egy ellenőrző szerep muszáj, hogy legyen. Tehát most mondok egy nagyon, lehet, hogy egy erőteljes példát, hogy tegyük föl, pénzmosás történik a rendszerben, akkor a bankoknak jogi kötelességük és egyébként erkölcsi kötelességük is ezt megállítani. Tehát nem lehet azt mondani, hogy akkor én most pénzmosok, vagy nem lehet azt mondani, hogy terrorizmus támogatunk, és így tovább. Tehát emiatt egy nagyon erős centralizált szereplőnek kell benne lennie. Most ez eleve ellentmond egyébként egy open blockchain megoldásnak, és ezért kell egyébként, ezért szükséges maga ez a hibrid megoldások, ami egyébként egy nagyon unik megoldás. Tehát nagyon-nagyon még nem találták meg ezt, más rendszerek még nem nagyon épültek, ezért egy nagyon érdekes és nagyon, én azt mondom, hogy nagyon büszke vagyok a rendszerünkre, mert valahol mi pont azt a fajta utat próbáljuk meg bejárni, hogy a klasszikus pénzügyi világot próbáljuk meg összekötni a kriptós világgal és egy hidat képezni. De visszatérve a kérdésre, ugye az egyik az a centralizált szerveknek a kérdése, a másik az anonimitás, illetve az azonosításnak a kérdésköre. Ugye egy klasszikus pénzügyi területen nagyon fontos, hogy a pénzügyi szereplők ismerjék egymást. Tehát ha bevisszük a pénzünket a bankba, akkor ott a bank minket meg fog nézni, hogy kik vagyunk, mik vagyunk, honnan van ez a pénz, és így tovább. Ugye egy nyílt blokkláncnál ott ilyet nem kérdeznek. Ha kell, én nem mondom meg, hogy enyém a számla, és teljes anonimitásba tudok burkolózni. Pont most volt nemrég egy hír, hogy
bitcoinnal fizetett drogot egy magyar fiatal, de egyébként elkapták most. Tehát egyébként maga a bitcoin hálózat sem lenyomozhatatlan, tehát nem nyújt anonimitást, mert nem erre lett kitalálva, de alapvetően tehát, hogy ott is maga az anonimitást azért el lehet érni elég jól, csak nem teljesen. Illetve, hogy miért nem terjed el rohamosan, ez talán még abban is szerepet játszik, vagy az is szerepet játszik, hogy nagyon más, nagyon új technológiáról beszélünk, és a bankoknál ott, főleg az ilyen banki szektorban nagyon fontos a megbízhatóság, a sok éves tapasztalat és múlttal rendelkező rendszereknek a megléte. Nagyjából ennyi, tehát még ők is egyébként tapogatóznak nagyon sok esetben, hogy hogyan is lehet ezt jól csinálni. Tehát nagyon sok kutatás folyik ez ügyben. Sokan mondják, hogy a programozók is olyanok, mint a művészek, létrehoznak valamit a semmiből, és jó néhányan úgy vélik, hogy te is egy ilyen művész vagy. Te hogyan gondolod ezt magadról? Ez egy érdekes kérdés. Félretéve a szerénységet, mert hogy létrehoztál valamit informatikai igazgatóként, programozóként. Igen, a programozók egyébként, én úgy vélem, hogy két nagy csoport van. Vannak az analitikus, és vannak a művész lélkek. Ez nem azt jelenti, hogy a művész lelkű programozók ők nem analitikusak, sőt, ők még jobban talán, viszont a művészek azok, akik tipikusan egy programban a kihívást keresik, egy problémára a megoldást keresik, nagyon zseniális megoldásokat tudnak kitalálni, és az adott problémára 60-70-80%-ban megoldást adnak, viszont a maradék 20%, ami egyébként az időnek a 80%-át teszi ki, hogy megcsináljuk, azt viszont már nem vállalják be, és itt jönnek az analitikus gondolkodású programozók, akik képesek megérteni a művészeknek a gondolatát, és utána azt a zseniális ötletet adott esetben egy működőképes termékbe önteni. Én valahol úgy hiszem, hogy én a kettő keveréke vagyok. Én nagyon szeretem a rendet, tehát nagyon nem szeretem a rendetlenséget. Aki ismer engem, az tudja, hogy képes vagyok bemenni egy szobába és a ceruzát az élére állítani, hogyha az nem úgy van. Úgyhogy emiatt én inkább talán az analitikus, inkább jobban az analitikusok közé tartozom, bár a matematika és a matematika iránti szeretetem az mindig, meg az újdonság keresése talán mindig is egy picit a művész hajlamságomat is előhozza. Ezért én úgy tartom, hogy én mindkettőben, vagy mindkettőnek a keveréke vagyok, viszont soha nem szabad elfelejteni, és hogy mindig meg kell maradni a megfelelő alázattal kell rendelkezni, és meg kell maradni alázatosnak. Talán egyébként ez a legfontosabb ebben a szakmában. Még egy személyes jellegű kérdés, hogy szerinted ez a rendszer a főműved, vagy valamit tartogatsz még a tarsolyban? Hát, ha most ezt később kérdezted volna, vagy időben most később lennénk, akkor lehet, hogy már nem ezt mondanám. A mostani rendszer ez biztosan egyébként az egyik főművem. De ezek szerint van még valami a fejedben. Egy kicsit utalsz erre is most. Igen. Egy kicsit úgy fogalmazok, hogy ez a rendszer a főművem, mert minden olyan benne van, amit eddig életemben tanultam és hoztam és összeszedtem, viszont remélem, hogy lesz ez még nagyobb is, és ami a tarsolyunkban van, az remélhetőleg nem sokára majd testet ölt. Mert hogy szeretnénk még ezt még jobbat, még nagyobbat, ugye? De erről majd később. Tehát, hogy a mostani válaszom az, hogy ez a legnagyobb, és bízom benne egyébként, hogy ha úgy kérdezzük, hogy ez a rendszer a főművem, akkor igen, és valószínű, hogy a jövőben sem fog ez változni, csak még nagyobb lesz. Az, hogy mivel lesz még kiegészítve, és mi van még a tarsolyban, ez pedig majd később kiderül. Ennek ellenére felteszem a záró kérdésemet, hogy mi a terved a következő egy évre, mint informatikai igazgató és mint magánember? Ugye az előbb már beszéltünk, nagyon sok újdonsággal foglalkozunk, amikről én most nagyon nem beszélhetek, bár nagyon, nagyon szívesen. De hamarosan kiderülnek majd ezek. Igen. És nagyon, nagyon bízom benne, hogy egyébként minél hamarabb ezek kiderülnek. Úgyhogy most sajnos az, hogy informatikailag mit tartogat a következő egy év, nagyon sok újdonságot, és mint magánember
hát végre szeretnék majd újra visszaköltözni egy picit talán vidékre. Ahol nyugodtabb az élet, és jobban tudsz alkotni. Így van. Nagyon szépen köszönöm, Szabolcsi Andrással, a Blogben informatikai igazgatójával beszélgettem. További információkért pedig iratkozz fel a Blogben YouTube csatornájára.